Polyák Mária vagyok, és 1998 óta csatlakoztam a biogazdálkodók társaságához itt Magyarországon, és hát most már azért közel 15 éve gazdálkodunk biomódszereket használva. Mi is a bio? Mindig fölteszik ezt a kérdést. Én gyorsan két fogalmat különböztetnék meg. Az egyik a vegyszermentes, a másik pedig maga a biotermék. Ha valaki saját kútfőből otthon elkezd termeszteni vegyszerek, műtrágya, szintetikus adalékanyagok nélkül, akkor egy vegyszermentes terméket állít elő. Ha csatlakozik egy olyan szervezethez, aki évente 2-3-szor ellenőrzi a kertjét és mintát vesz a zöldségekből, akkor ezt a terméket már bioterméknek nevezik. Hivatalosan biotermék előállításával, termesztésével foglalkozik innentől kezdve a kedves gazdálkodó. Kevés az, hogy nem permetezek, kevés az, hogy rámondom, hogy biogyümölcs. Tulajdonképpen onnan kezdődik az egész, hogy egy 3 éves átállási időszak előzi meg azt, hogy egyáltalán egy terméket besoroljanak a bio kategóriába. Ez a 3 éves átállás, ez kell a földnek, hogy az esetleg előzőleg használt bármilyen kémiai anyag a növények számára már felvehetetlen formába kerüljön a 3. év után, és a legfontosabb, amit szerintem nagyon kevesen vesznek figyelembe, hogy az emberek fejben megérjenek arra, hogy valóban vegyszer nélkül merjenek és tudjanak termeszteni. Hát ettől válik a bio igazán biová. Indulott, hogy a 3 év letelik, egy viszonylag semleges termőföldet kapunk, és utána ezt a termőföldet gazdagítjuk. Szerves trágyát komposztá érlelünk, mert a komposzt az öntözés hatására kevésbé mosódik ki, hosszabb ideig gazdagítja a talajt. Nyilvánvaló, hogy ezt a komposztot beforgatjuk. Ez tulajdonképpen a szerves tápanyag utánpótlás. Ezután jön a vetésszerkezettartás, ami azt jelenti, hogy 4 évente ugyanabba a családba tartozó növény nem kerülhet saját maga után, hiszen ugyanazokat az illatanyagokat nem találja meg a kártevő, ezért egy kicsit könnyebb lesz a növényvédelem is. A vetésszerkezet tartása után nyilvánvalóan nagyon fontos a vetőmagbeszerzés. Jelen pillanatban a Biocontrol Hungária Kft. Csak biogazdálkodásból származó vetőmag vetését engedélyezi. Tulajdonképpen Magyarországon még kevés fajta, inkább csak a szántóföldi kultúrára jellemző fajták és egyes kevesebb zöldségtermesztésben használható fajták, de Ausztriából és Németországból bármilyen fajta vetőmag biominősítéssel beszerezhető, és ez természetesen Magyarországon is használható. Minden növény megkívánja még a termesztés folyamán a zöld részének tápanyag utánpótlását, ide használjuk a csalánlevet, ide használjuk az erjesztett trágyalevet, a Biomit Pluszt, a Biokált, ezek segítik a növényt, hogy a picit hosszabb termesztési időszak alatt tudja produkálni, hozni azt a mennyiséget, amire ő képes. A következő fontos alappillér a növénytársítás. Amikor a paradicsom mellé zellert vagy bazsalikumot ültetünk, azért, hogy egymás illatával elriasszák a kártevőket. Nem rövidítjük le a termesztési időszakot szintetikus adalékanyagokkal, műtrágyával, egyebekkel, hanem hagyjuk, hogy a megfelelő tenyészidőszak alatt teljesen ki tudjon a növény teljesedni. Ettől lesz értékesebb. A konvencionális gazdálkodásban a kártevők ellen felszívódó szintetikus anyagokat használnak. Egyetlen egy hátulütője van ennek az anyagnak, hogy nem csak magát a kártevőt pusztítja el, hanem felszívódik, a növény sejtjeiben elraktározódik, és aztán mi ezt elfogyasztjuk. Nem vesszük figyelembe azt, hogy a saját sejtjeinkben is el fog raktározódni az a szintetikus anyag, amit a növény már felvett. A biológiai gazdálkodásban nincsenek felszívódó szerek. Ezek a szerek tulajdonképpen a növények külső felületére tapadnak, és öntözéssel, idővel, a széllel és egyebekkel onnan távoznak. Mi már biodinamikus módon termelünk, ami azt jelenti, hogy figyelembe vesszük a bolygók állását, és csak azokon a napokon vetünk levélnövényt, amikor erre a bolygók megfelelő állásban vannak. A biodinamikus gazdálkodással tulajdonképpen a bolygók és a Föld energiáját harmonizáljuk. A 21. század felpörgő világában a földeknek a gyógyító lehetőség, a biológiai gazdálkodás,
a biodinamikus gazdálkodás. Ebben a felpörgő világban az embernek a gyógyító lehetőség a zöld fogyasztása. És mivel pörgünk és gyorsak vagyunk, nem elég egy levelet megrákcsálni, egy fej salátát különböző öntettel leönteni és megenni, hanem ezt lehetőség szerint nagyobb mennyiségben és koncentráltan fogyasztani. Elszaladunk reggel dolgozni, hazaszaladunk délután vagy este, és mikor eszünk meg egy gyűjtőhelybe 300 g zöldet? Nem. Leülök a számítógép elé, és nem eszem meg a 300 g zöldet. De ha ügyes vagyok, akkor megiszom. És az 5 perc. És finom. És finom.